mutatunk egy munkatársunkat. Hát mit nem mondjak, Bandi, nagyon készültünk erre a napra. Ez például kapásból legyen. Ezért valójában jó. Másik búcsúztatom most meg. Bent a Modor Zoli. Vagy Szelemény. Az is itt van. Nem volt szimpatikus. Nagyon készültünk erre a napra, biztos látható, hogy szép számmal összejöttünk. Ami nekem legjobban tetszett, söprögettek, takarítottak, ne tudják. Most olyan 2 napot éltem át, hogy már ezért megértem. Egy éve nem volt ilyen. Hát nem. Azt mondtad, hogy nem kell ajándék. Komolyan vettük. Fotóalbumban. Komolyan vettük. Ezzel készültünk. Gyűjtögették az idézeteket, az is olyan aranyos volt, olvas szeretettel. Ez a mentőállomás részéről. Főnökeink részéről egy oklevelet szeretne átadni műszaki vezetőnk. Köszönjük a hány éves munkásságodat? Mikor jöttél ide, Bandi? 10 éve. Én csak annyira emlékszem, hogy egy kicsit úgymond nehezen ment a beilleszkedés, lehet, hogy csak én láttam, ez betudható a korodnak is, de ahogy beilleszkedtél, nagyon-nagyon sok barátra, bajtársra tettél szert. És most mindenki érzi a hiányodat. Azokat a napokat, amiket na, szóval jó volt veled beszélgetni, lehetett veled beszélni. Volt elképzelésed, kiálltál az akaratodnál. Köszönjük szépen. Köszönjük, hogy itt voltál, ezután is térd be hozzánk. Köszönjük a feleségednek, hogy visszaengedett el. Figyeld rád, és feleségednek egy csoport világgal kedveskednénk. Ezt fogadja el az állomás nevébe tőlünk, sok-sok szeretettel. Nagyon köszönöm. Tessék? Nem így készítem. Már mehetsz ki, és Nem én vagyok az ünnepel. dehogy nem. Az, hogy ő most ünnepelhet, annak nagy részét. Tetszett lehetőleg. Hol lennénk pedig? Ez lett volna a következő, amit Igen. mondtam. Akkor fogad a foglevelet a Béla kezéből. Küldik a jó kívánságukat, és hát a szokásos. Majd a pénz küldik. Itt úgy szorongatom, de úgy a lényeg. Fogad sok szeretet. Köszönöm szépen. Elsőként szokok a sorát. De nem volt készíteni, hogy hívják. Ne bonts le, csak Mondja, hogy nem készül. Az a helyzet, hogy azért kértem ezt tőletek, mert én is jól éreztem itt magam, és elő fogom venni, és megnézegetem. Ez az egyik. Odaírtuk a neveinket. fénykép hátuljára. Ez egyik, másik mindenkinek köszönöm, hogy együtt dolgozhattam veletek, hogy így álltatok hozzám. És ugyan köszönöm ugye a családomnak, hogy azért nélkülözött jó párszor, de próbálkoztam összeszedni a gondolataimat, hogy mit mondjak nektek, de igazából itt talán ketten tudják azt, hogy szoktam egy pár sort írni. Most inkább nem mondok semmit, hanem felolvasom ezt a verset. Készülünk meg el. Az a címe, hogy ezerszer. Egy ember pályaútja véget ér. Úgy érzi, elhagyták, de azért remél. A gyors vonatja ez állomásnál megáll, és a búcsúzó utitás más vonatra száll. De az idő vonatán lassan halad tovább. S ha kinéz a vonat ablakán, nem fut el úgy a táj, mint ahogy elfutott a kisviselő.
Az ember a múltba ezerszer visszanéz, és szeretné újraélni mindazt, ami szép. Megállítaná az időt, lassítaná a legszebb perceket, de az időkerekét megállítani nem lehet. És hiába volt gyors az élet, gyors az út, azért meg annyi szépet adott, s rejtett. Ahogy este a nap leszáll, úgy válik múlttá a jelen, míg a múlt ismert, a jövő csak rejtelen. Az ember örömre vágyva ezerszer visszanéz. Könnyűnek tűnik a búcsúzás, de búcsúzni mindig oly nehéz. És mi is most egy verssel válaszolunk neked. Megkérjük a Szekeres Tibit. Utódodat. Hát Baldi bácsi, ez nem lesz olyan szép, de látom mindenki, hogy csüngött az ajkodon, mert válaszul. Így van. Hosszú szolgálatnak nyugalom a vége, amikor elértem, felnézek az égre. Hála az Istennek, most már megpihenek, nem parancsol senki, a magam ura leszek. Nem lesz nekem többé zsarnokom az óra, nem pislogok félve a nagy mutatóra. Nem fogom azt lesni, mikor üt és hányat, nem kell ott hagynom a jó meleg ágyat. Csak akkor kelek fel, mikor jól esik, egész háza népem a kívánságom lesik. Etetnek, itatnak, vakarják a hátam, ezt a boldog időt helyde régen vártam. Felbíratt az első nyugalomnak napja, feleségem így szólt, hallja Eken apja. És itt rám billantál gyanúsan a szemét, most már igénylem a fele segítségét. Elvégre ezt nekem esküvel fogadta, de hát amíg szolgált, nem volt foganatja. Elvégre a pihenő én rám is rám fér, meglátja, nem lesz sok, azután meg ráér. Ezelőtt feleség, házi állatgyerek, én nálam mind hamarabb felkeltek. Most már 4 órakor a házban nem térek, azon a jogcímen, hogy most már ráérek. Eddig, ha a szobába mentem aludni, még a gyermekeknek sem volt szabad mukkanni. Most már mindenütt szabaddá lett a tér, itt is az a jelszó, az öreg már ráér. Feleségem eddig sohasem volt bajban, sem a jövésmenés sem fogott ki rajta. És azóta, mióta eljöttem nyugdíjba, minden nap más bajok mutatkoznak rajta. Éjjel, ha a cica elnyitfantja magát, azt mondja az asszony, elhol van a kabát. Bocsáss ki, öregem, várd is meg, te nem félsz, úgysem sok a dolgod, meg azután ráérsz. Ha meg leülhetnék, jönnek az unokák, szilaj, borzas fickók, maszatos kislánykák. Mind az ölembe ülnek, felszegények, húzgálják a bajszom, tűrnöm kell, ráérek. Noha még egyszer én is újra születek, majd tudni fogom, én mit évő legyek. Leszek taligás, vagy örök vándor, utas, akármi, csak éppen ne legyek nyugdíjas. Köszönöm szépen, ezt te írtad? Vágjunk. De szépen adtad el, úgy köszönöm szépen. Bocsánat, vonunk is. Most vagy jó szorkozás érünk. Megvárunk. Kaja van. Jó szorkozás kívánok. Hát köszönöm szépen mindnyájatoknak még egyszer, és igazából úgy terveztük, hogy 2-kor lesz az ebéd, reméljük, hogy lesz az ebéd. Úgyhogy én mindenkit tisztelettel, szeretettel meghívok és várom, hogy ott legyen. A hölgyeknek pedig nem virágot veszem, mert az elhervad, annak nincs íze. Fogadjátok szeretettel. Szépen. Köszönjük szépen.